Sziasztok! Zsolt vagyok. A mai videóban egy elektromos autó töltőt fogunk kipróbálni, úgyhogy nézzük is. Na hát természetesen az előbbi csak vicc volt, úgyhogy megnézzük a Tainiu, nem tudom, most biztos jól megöltem a nevét, nevezetű gyártónak az elektromos autó töltőjét, amit magától a gyártótól kaptam. Viszont ez nem egy fizetett hirdetés, az őszinte véleményt fogjátok látni és hallani, mint mindig. Közben a szomszédok itt mennek fel alá, úgyhogy ilyenkor van az integetős idő, ugye, az amerikai filmekben. Kibontjuk a dobozt, megnézzük, hogy mi van benne, és utána felcuppantjuk a gépjárműre. Majd a videó vége fele mondok minden egyéb információt a termékről. Úgyhogy lényeg a lényeg, ugye ez nem vásárolt termék, de nem is fizetett hirdetés, a gyártótól kaptam. Meglátjuk, hogy mit tud. Kezdjük is. Természetesen a kis konán fogjuk megnézni, ugye a 39 kWh-s Hyundai Kona, elektromos, 2000, most azért kezdtem el hirtelen gondolkozni, mert 2021-ben lett hivatalosan forgalomba helyezve, de 2020-as gyártású a kocsi. Mindegy, hosszú történet, egy évig ugye vámszabad területen volt, és a többi, és a többi. Tehát hivatalosan 21-es, de amúgy 20-as gyártmány. Úgyhogy, hát, ahogy mondtam, 39-es aksi van benne, nézzük, mit csinál. Jó, fiúk, lányok, hát benne volt értelemszerűen maga a technika, egy fali konzol tiplikkel csavarokkal, hogy fel lehessen fogadni, egy kis esőerdő, és az esőerdő az angol és brazil-portugál nyelven, és egy ilyen kis pofás hordtáska. Na hát így első ránézésre amúgy ilyen kis masszívnak tűnik, az anyaga az eléggé masszív, tehát nem az a könnyen behorpadós, így elég kemény. A kábelnek is kifejezetten jó az anyaga. Rá is van írva, hogy TÜV, tehát TÜV engedélyes, maga a töltő csatlakozó is tartalmazza a TÜV-nek a jelét, ugye a céljelzés is benne van. Hát így első ilyen kis pofás, tényleg masszívnak tűnik. Van legalább olyan jó, mint a Hyundai, amit adott hozzá gyárilag a kocsihoz. Van rajta egy kis kijelző, majd megnézzük, hogy működik. Mindjárt megolvasom a használati útmutatót, aztán jól bedugványozzuk. No, hát lássuk csak, most így, hogy be van dugva, nincs rajta a kocsi, kiírja, hogy 27,9-28 fokos a töltő belül, 229, hát hívjuk 230 volt, 0,02 ampert mutat, értelemszerűen nincs most ugye töltés, tehát 0 wattot ír, hát ugye értelemszerűen, mivel nem tölt, azért nem tudja, hogy mennyit töltött, és az idő sincs beleírva, hogy mennyit töltött, mert nem töltünk. Megnyomom a kis gombját, ha ezt így nyomkodom, ugye ezzel a gombbal lehet váltogatni, és akkor mutatom, hogy van ott egyszer egy infósor, hát most gondolom szoftververzió meg ilyenek, megnyomom még egyszer, akkor itt ha hosszan nyomom, akkor lehet váltogatni 8 amper, 10 amper, 13, 16, hosszan nyomom megint csak, akkor elmenti, itt pedig be lehet állítani, hogy késleltetés, időre töltés, hogy mikor töltsön, és a többi egyéb funkciók, majd ezeket mondom később, dugjuk be a kocsiba és nézzük meg, hogy tölt.
lássuk, mit ír ki a töltő oldalán. Úgyhogy az előbb ránéztünk, hogy a kocsinál mit ír. Na tehát megpróbálom közel hozni, hogy látszon is valami. És még legjobb esetben még át is menni az első oldalra, ahol az info van. Tehát látszik, hogy így elkezdett melegedni a töltő. 225 volt, 14,9 amper. Jelenleg 3125 wattot ír, vagy ott körül itt. Ugye most még nem írja, hogy mennyit töltött, majd később megnézzük, és ugye folyamatosan számol, hogy 2 perce már rajta van. Na lássuk, hogy egy olyan jó körülbelül fél óra töltés után milyen hőmérsékleteket látunk. Lássuk, hogy áll most, meg mindjárt mérünk hozzá néhány hőmérsékletet is. Azt mondja, hogy 4 végig körgetünk a menün. Jó, tehát amit le tudok így hirtelenjébe olvasni, 17,43 kWh ment bele, 5 óra 23 perce tölt, 14,7 amper még mindig, 3143 watt, 33 fok, tehát itt minimálisan ment, de mindjárt megnézzük a hőmérővel kábel csatlakozókat mi egymást. Korábban megnéztük, van ennek egy ilyen kis tárolódhatyója, ha itt csak belenézzük meg, hogy néz ki úgy. Na hát ez egy kis pofás hátizsák-szerű zsák, van rajta két oldalt kulacstartó, ilyen hálós rész, elől egy cipzáros zseb, meg benne is egy kisebb ilyen lapos cipzáros zseb. Célnak szerintem bőven megfelel.
innen nézzük meg a késleltetett töltést. Megpróbálom beállítani 5 percre. Ilyenkor még nem szabad bedugni a kocsiba a töltőt, mert ugye bedugás után elkezd tölteni, és akkor nem lehet a beállításokon változtatni. Hello chocolate wall, simple minds want it all, take it off, 5 o'clock, what come the rocks, what come the rocks, dirty socks, kitchen sink, bring it on, drink it off, take it off, take it off, take it off, rhythm and blues, sipping on gin and juice. Na hát úgy tűnik, hogy a Conan nem működik, legalábbis az 5 perces időzítés a töltésre biztos, hogy nem, mert olyan, mintha elmenne aludni, úgymond a konnektor, vagy a csatlakozó a kocsi oldalán, úgyhogy nem kezdi el a töltést, amikor véget ér a számláló. Nézzük meg akkor a fordítottját, hogy a limitált idejű töltést mindjárt beállítom. Fiúk, lányok, ez volt a Tainiu, nem tudom, hogy kell pontosan kiejteni, elektromos autó töltő. Mit tudnék róla mondani, hogy így összefoglaljam a tapasztalatomat vele? Az anyaga masszív, tehát ahogy mondtam korábban, minden nagyon tényleg masszív, a kábelek is minden minőségének érzik, tehát nem ilyen olcsó gagyi vacak. Hát azt mondanám, hogy még a gyári Hyundai töltőtől is egy kicsit úgy nekem jobban érzik, főleg a kábelnek az a része, ami tele van TÜV felirattal veretve. Magán ugye a töltő fejen is rajta van a csatlakozón, ugye a TÜV jelzés, meg minden is. Nem melegszik annyira, mint a gyári Hyundai töltőm. Azon lehet érezni azért, amikor így tölt már egy jó pár órája, akkor megfogom a konnektor résznél, a dugajnál, és a kábelt valahol lentebb megfogom még, akkor azon lehet érezni, jó csüngenek itt a madzagok, azon lehet érezni, hogy biza melegebb, ahogy egy kicsit fentebb húztam, hogy az bizony egy kicsit melegebb, hát nem gyullad meg, tehát nem olyan vészes, de érezhető a különbség. Itt ugye kimértük a kis hőmérővel is, hogy nulla, hát nem az, hogy nulla, de alig van melegedése. Mit tudnék még róla mondani? Tűzálló az anyaga, és hát láttam róla olyan videót, ahol kocsival átmennek rajta, tehát azért azt most nem próbálom ki. Az egyedüli negatívum, ami nekem úgy nem adja a jelet, ez az érintő gomb rajta. Ez számomra, de lehet, hogy már megint ugye a virsli ujjaim miatt, olyan, hát ó magyarul mondjam, ilyen hit and miss. Tehát, hogy általában azt csinálja, amit szeretnék, de van, amikor azért nyomkodnom kell egy párszor, mert vagy túl hosszan, vagy túl röviden érzékeli az ujjamat. Amúgy 2 év garanciával lehet kapni, és élettartam, hát most kinek az élettartam, ezt nem tudjuk, de élettartamra szóló támogatást nyújt a gyártó hozzá. A videó leírásában lesz egy link, hogy hol tudjátok megvásárolni.
Én azt mondanám, hogy összességében nekem jobban bejön, mint a gyári Hyundai töltő. Gyorsabban tudok tölteni, a gyári az csak 12 amperig megy, ez 16-ig. De hogyha valakinek ugye három fázisú deleje van otthon, akkor akár 32-ig meg tudja lódítani. Persze annak ugye más a csatlakozója is a három fázisúnak. És hát ezzel mennyit egy? Körülbelül egy olyan egyharmadot le tudok csípni ugye a töltési időből. Így is sokáig tart még, de eddig sem érdekelt, mert gyereket hazahoztam az iskolából, bedugtam a töltőre, másnap reggel meg tudtam használni, de ezzel meg még gyorsabban megvan. Tehát ha véletlenül elfelejtem és este üteszem, hogy nem dugtam be a töltőbe, akkor ezt bedugom és ugyanúgy reggelre be fogja fejezni. Úgyhogy hát összességében ajánlani tudom, szerintem patika a cucc. Vízálló is egyébként, most az jutott eszembe, hogy kinti felvételt is akartam csinálni, hogy kint be van dugva, de persze pont most nem esik az eső, úgyhogy hát na, mindegy, vízálló. De amúgy látszik rajta tényleg, hogy egy masszív konstrukció, tehát nem ez az olcsó gagyik is akármi. A kis táskája is tetszett, ami nem működött, tehát mondom a gomb, amit én jobban szeretnék, a tényleg valami érezhető lenne, hogy érzem, hogy megnyomtam, nem ilyen tapogatós, simogatós, meg az, hogy amikor időzített töltésre állítom be, késletetett töltésre, de gyanítom, hogy a kocsi miatt lehet, ugye a kocsi oldalán látom, hogy ott teljesen úgy elmegy a világítás, meg minden rajta, szerintem így lekapcsol, vagy nem tudom, tehát nem tudta beröffenteni a töltő, hogy megindítsa a töltést, de igazából én személy szerint sose szoktam késletetve tölteni, ha tölteni akarom, bedugom, aztán töltsön egyből. Ennyi. Jó, hát nagyjából ennyi. Más nem így hirtelen eszembe. Úgyhogy nyugodt szívvel tudom ajánlani, szerintem jó a cucc. Úgyhogy videó leírásában a link hozzá. Ha tetszett, küldjetek egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek volna, és nyomjátok meg a kis csengettyűt, így nem maradtok le én és ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Szevasztok!